Ha sikerül kivennünk a robogót, akkor utána elindulunk a Nagy-Buddha felé. Őszinte leszek, ez egy rettenetes élmény volt, nem javaslom senkinek. Azért ezek a felhők nem néznek ki annyira jól. Akkor is belemegyek még! Na jó reggelt! Itt vagyunk az első teljes napunk Phuketen. Megyünk most, megpróbálunk robogót bérelni, hogy jobban tudjunk járkálni a szigeten. Elvileg itt van valahol a sarkon, úgyhogy ha sikerül kivennünk a robogót, akkor utána elindulunk a Nagy-Buddha felé, mint első állomás. Itt ez? Aha, nézzük meg. Na nézzük meg! Amúgy egészen jó hullámok vannak, szerintem még szörfözni is lehet jelenleg. Az első helyen már rá is kérdeztünk, és nem adtak nekünk robogót, ugyanis nincsen nemzetközi jogosítványunk. Úgyhogy most sétálgatunk, már közben megkérdeztem egy másik helyet is. Ott azt mondták, hogy éppen nincsen robogójuk, de nekik elég lenne a passport depositként. Úgyhogy most megyünk még egy másik helyre is, hát ha lesz robogó, és kiadják nemzetközi jogosítvány nélkül. Úgyhogy fingers crossed, szorítsatok nekünk. Okay, ka. Hello. You need to rent a bike. Yes. Do you have license? Yes, but not international. Not international. Where you from? Italy or Spain? Hungary. Hungary, na? How many days, huh? It depends how much. Okay. Which one you like? Oh. Na, itt kapni fogunk robogót, 125-ös klikket, 250 per napért, plusz 2000 baht depozit, és elvileg nem lesz probléma, hogy nincsen nemzetközi jogosítványunk, bár kérdezte a néni. Viszont nem engedte, hogy kamerázzak, úgyhogy le kellett állítanom. Veszünk fel egy kis pénzt, és meg lesz a robogó, úgyhogy siker! Beugrottunk közben a 7-Elevenbe, és egy kis érdekesség, hogyha itt jártok. Tudtátok, hogy a Red Bull eredetileg thai eredetű, és ez az igazi termék, ezt még a mai napig is meg lehet venni, ez a Krating Daeng, és Red Bull-á akkor vált, amikor az 1980-as években egy osztrák üzletember itt járt, és felfedezte, hogy ha ezt issza, akkor tulajdonképpen segít neki a jetlag leküzdésében, és csak 1987-ben álltak össze az eredeti thai tulajdonossal, és alakították ki a Red Bullt. Kicsit módosítottak az ízvilágon, kevésbé édes lett, illetve szénsavassá tették, mert ez nem szénsavas. Érdekes, nem? És siker, meg is van mind a kettőnknek a robogója. Mikinél még rendes jogosítvány sincsen, egyáltalán el se hozta Tájföldre. Figyelmeztettek minket, hogyha megállít a rendőr, akkor 1000 baht a bírság, kérjük el a számlát róla, és akkor utána nem büntetnek már meg többet. Egy jó tanács, hogyha robogót béreltek Tájföldön, akkor viszont mindig kamerázzátok jól körbe, fotózzátok le minden sérülést, mert engem itt Phuketen, igaz 10 évvel ezelőtt, de már próbáltak megvágni azzal, hogy raktam rá egy karcot, ami nem én voltam, szerencsére volt képem, úgyhogy utána abba hagyták, de elég agresszívan belém álltak. Szóval megvannak a robogók, induljunk is el a Big Buddha felé. Na, egy jó 30-35 perc volt Karom Beach-től, és itt vagyunk Buddhánál. Milyen volt az első nagy robogózásod? Hát figyelj, talán idegen földön meg kell szokni az ellentétes közlekedést, meg hogy mindenhonnan is előzhetik az embert, és te is előzhetsz mindenkit mindenhonnan. Bemelegítésnek jó volt, örülök, hogy leszálltam. Step by step. Igen, hol kell egy kicsit hozzászokni. Ha életetekben először robogóztak, akkor lehet, hogy nem a legjobb döntés itt elkezdeni. Bár mondjuk Phuket még annyira nem is durva, de azért egy kis szigethez képest
sokkal durvább, szerintem nem itt kell bemenni, másik oldalon. A lényeg, hogy megérkeztünk, és itt van mögöttünk Buddha, úgyhogy menjünk és nézzük meg. Amúgy ez a Buddha a Nakkert hegy tetején magaslik, ami olyan 380-400 méter magas, és ez a Buddha pedig 45 méter magas. Az érdekessége pedig az, hogy betonból készült, és több tízezer aprócska kis burmai márvány díszíti. Ennek köszönhetően, amikor süt a nap, akkor nagyon szépen csillog. Szóval ide mindenképp érdemes eljönnetek, hogyha Phuketen jártok. A belépő ingyenes, egyedül arra kell figyelnetek, hogy megint csak legyetek tiszteletteljesek és öltözzetek föl, ahogyan kell. És ennek köszönhetően, hogy ennyire magasan van, tulajdonképpen szinte egész Phuketről lehet látni ezt a szobrot, illetve a kilátás 360 fokos, és elég jó kilátás nyílik egész Phuketre, úgyhogy tényleg érdemes feljönni. Még majmokat is találtunk itt fent, szóval Miki éppen őket bűvöli, mert ő még nem látott majmokat természetes környezetükben. Én nem vagyok annyira odaértük, mert amikor pár évvel ezelőtt Lopburiban jártunk, akkor az egyik majom megharapta az akkori utazópartneremet, és az egész utazás alatt oltásért kellett járni, ugyanis nem árt ilyenkor egy veszettség elleni oltást beadatni, és azt 5-ször kell ismételni. Úgyhogy nem volt akkora poén, mindezek mellett lopnak, tényleg agresszívak, szóval nem túl kedvesek a majmok. Útközben itt megálltunk egy ilyen elefántos helynél, ami nem a legjobb döntés egyébként, hogyha itt jártok. Nem fogok hipokrata lenni, őszinte leszek, amikor először jártam Thaiföldön 2013-ban, akkor sokkal fiatalabb voltam, és még fel is ültem elefántogolni rá, de nekem ez egy rettenetes élmény volt, ugyanis konkrétan egyrészt semmi értelme nincs, másrészt egy óriási kalapács volt, egy hegyes kalapács az embernek a kezében, és azzal ütötte a fejét az elefántnak, hanem arra akart menni, amerre szerették volna, és már vérzett az elefántnak a feje, úgyhogy egyáltalán nem etikus, nem javaslom senkinek. Vannak ennél sokkal jobb helyek, ahol mondjuk fürdeted az elefántokat. Szerintem az is egyértelműen csak biznisz, és nem tudom, hogy mennyire támogatod ugyanazt a bandát ezekkel, mint az elefántolgatásokkal, de az biztos, hogy jobb szájíze van az egész dolognak, mint az elefántolgatásnak. Minden esetre megálltunk, mert Miki elefántot sem látott még közelről, és hát óriási lehúzás az egész. Egyértelműen felülni nem akartunk rá, gondoltuk, hogy oké, tehát azért is fizetni kell, hogy képet csinálj róluk, ahhoz venni kell banánt, egy zsák banán, vagy hát egy kis kosár banán 200 baht, egy főre pedig 350 baht, tehát óriási lehúzás ennyi banánért. Minden esetre inkább fürdessétek az elefántokat, ne lovagoljatok rajtuk. Na, menjünk is tovább. Na, egy jó 40 perc alatt át is értünk Phuket óvárosába, és ennek a helynek az az érdekessége, hogy egyrészt, ahogy láthatjátok, teljesen másképp néz ki, mint a legtöbb város itt Thaiföldön, és ez annak köszönhető, hogy Phuket a 18. és a 19. században tulajdonképpen egy óriási ómbánya volt, és ennek köszönhetően rengeteg kínai munkás érkezett ide, ők pedig bevonzották az európai üzletembereket, és ezért az építészeti stílus az egy ilyen sinó és portugál keverék. Mindezek mellett pedig a városvezetés elég nagy pénzt fektetett abba, hogy ne legyenek kábelek fönt
az utcán, mint ahogy mondjuk Bangkokban vagy bárhol máshol van. Itt az összes kábel a föld alatt megy, ezért nem rontja semmi a látképet ennek az igazán autentikus kisvároskának. Mindenképp érdemes eljönnetek amúgy, mert tényleg nagyon érdekes és teljesen más hangulatot áraszt, mint a többi tájváros. És még egy kis érdekesség, a Part című filmben, amikor Bangkokban volt Leonardo DiCaprio, az a lepukkant hotel, az tulajdonképpen egyáltalán nem Bangkokban volt, hanem itt volt Phuket óvárosában, és ez a szálloda, ez itt mögöttem, a Memory at On Hotel. Úgyhogy ha erre jártok, érdekes megnézni ezt is. Kemény véletlenül belebotlottam Lion Phuket Café, elvileg ide, hogyha bementek, akkor vannak bent kis oroszlánok, és tudod őket simogatni. Ez sem vagyok benne biztos, hogy teljesen etikus, de jó ötlet. Na, vissza is értünk a szállásunkra, most pedig lemegyünk és megnézzük a Caron Beach-et, hogy milyen jó időben és világosban. Amúgy, hogyha robogóztok itt, akkor tényleg nagyon vigyázzatok, mert elég veszélyes volt egy-egy helyen, például egy nagyobb körforgalom, azért leizzadtam benne, úgyhogy nagyon figyeljetek. Na, menjünk a partra. Figyeljetek, leértünk a partra, és mindjárt ránk szakad az ég, figyeljétek. Nagyon durva, hogy milyen gyorsan változik az időjárás, az előbb még gyönyörű szép idő volt, és most feltámadt a szél, meg hát azért ezek a felhők nem néznek ki annyira jól. Amúgy ez a part óriási, a homok nem túl fehér, de az az igazság, hogy azért elég szép, finom, puha homok, és hát nézzétek meg, tehát azért elég jól néz ki, mindenképp megéri megnézni. Akkor is belemegyek még a gyorsan! Legalább a vízbe nem számít, hogy esik. Na, ilyen itt ez az esős évszak, ránk szakadt az ég, egy fél órát szakadt, fújt a szél, mint az állat, és most egészen tisztult, szóval megpróbálunk újra lemenni a partra, és reméljük, hogy most szerencsésebbek leszünk. Most sem teljesen tiszta az ég, de legalább nem szakad az eső, úgyhogy mindjárt bemerészkedek a vízbe is. És megint, ahogy be akartam menni a vízbe, elkezdett szakadni az eső, úgyhogy szerintem ma nem lesz tengerben fürdés rendesen. Kijöttünk vacsorázni, és megint ránk szakad az ég. Szó szerint ahányszor kijöttünk ma, a délután folyamán, 10 percen belül szakadt az eső. Hihetetlen. Na, meg volt a vacsora is, 310 batot fizettem egy csirkemellért, illetve királyrákért, ilyen fokhagymás királyrákért, és hát egyik sem volt túlzottabban jó. Itt voltunk kint egyébként a Caron Beach-en egy ilyen piacon, és mindezek mellett, hogy nem volt túl friss és jó a kaja, még nem is kedvesek az emberek. Ez az igazság, hogy elég flegmák is voltak. Úgyhogy ez most nem volt egy túl jó élmény, ezért bejövünk a 7-Elevenbe. Itt sose csalódsz. Mindezek mellett az időjárás megint csak ránk szakadt, az eső, az fúj a szél, mint az állat, úgyhogy szerintem mára most már tényleg ennyi lesz, mert nem tudunk mit csinálni, nem túl jó az idő, úgyhogy holnap innen folytatjuk. Jó éjszakát! Time for you to subscribe, like, comment and boost the video on YouTube. Follow him on Instagram and on TikTok if you have Instagram and TikTok. Yeah. But follow on YouTube. It's very important, okay? Thank you.
Bye bye. Thank you very much. Thank you, girls.